Miért olyan fontos, hogy egészében nézzük a szervezetet? Mert hogy nem különálló darabokból tevődik össze a rendszer, hanem minden kapcsolódik mindennel, hála Istennek. Tehát nem olyan, mint egy autószerelőnél, hogy kicseréljük a kuplungot, és akkor csak az működik tovább. Itt azért vannak összefüggések, és ezt nyilván a téged figyelők biztosan már látják így az előzőekből, hogy egy-egy szerv nem tud önmagában működni. Hogyha valamelyikkel probléma van, előbb-utóbb az a többit is rossz helyzetbe hozza. Teszem azt, egy nagyon enyhe dolog, ha csak hagyja az ember, nem foglalkozik a testével, csak éli a világát, eszik, levegőt vesz, vizet iszik, tehát már sajnos ez is elég manapság, és egyre inkább szennyeződnek le a szervek, előbb-utóbb biztos, hogy kijön valami probléma. Hát én felhívnám mindenki figyelmét, hogy igenis takarítsa a szervezetét, ugyanúgy, mint hogy az autót hordja szervizbe bizonyos időszakonként, hogy ne is legyen baja, na ugyanezt kéne csinálni a testünkkel. Hát, hogyha nem nézzük a szervezetet egységében, akkor lehet, hogy éppen be tudjuk gyógyítani azt a problémát, viszont mindig vissza fog jönni.